Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a Klasszik Kaszni legújabb adásában. Ma ismét ellátogattunk a Közlekedési Múzeum raktárába, ahol a csatorna eddigi legidősebb autóit, mondhatnám legklasszikabb kasznyait hozzuk el nektek. Tartsatok velünk! Az autógyártás kezdeti idejében ugye rendkívül sokféle útkeresés volt, és ugye különféle gyártóktól, különféle felkészültségű szakemberektől, egymástól egészen különböző gyártmányok születtek. Ilyen volt például ez az Oldsmobile gépkocsi is, amely egyébként ugye Amerikában készült, Detroitban, és az első sorozatban gyártott jármű volt. Az elnevezéséhez használt ugye curved-es, ez az ívelt karosszéria forma, ez ismerős lehet a fogatolt járművekről, amikor is ugye a jármű vezetőjének, hajtójának, a lábának a megtámasztására szolgált ez a karosszéria rész. Ugye Amerikában a századforduló környékén leginkább a városokra korlátozódott az autóforgalom, rendkívül kevés volt a kiépített úthálózat, így ugye olyan kis praktikus járműveket kezdtek el építeni, amelyek mondjuk egy-két személy és viszonylag rövid távolságok használatára volt alkalmas. Ezek közül is műszakilag rendkívül különleges felépítésű volt ez az Oldsmobile gépkocsi, ugyanis ugye ez teljes egészében eltért a megszokott és ugye formavilágában a korábbi lovaskocsikra emlékeztető gépkocsiknak a használatától, illetve kialakításától. 1897-ben született meg a gondolat Eli Olds nevezetű gyár tulajdonosban, hogy ugye gépkocsikat kellene gyártani, többféle kialakítást elkészítettek, azonban a egykori feljegyzések szerint egy tűzesetben ugye a gyártmányoknak a nagy többsége megsemmisült, egyedül ez az autó forma, ez a karosszéria forma maradt meg. Műszaki kialakításában ugye, ami különleges volt, egy botkormányt alkalmaztak, ami ugye egy rúdon keresztül biztosította a jármű kormányzását, és ugye ennek egy megfelelő magyarázata volt, hogy miért nem lehetett ennél kormánykereket alkalmazni ennél a járműnél, ugyanis a járműnek az alvás szerkezete, a hoztartói tulajdonképpen rugólapok voltak. Ezek a rugólapok ugye természetesen az út egyenetlenségei következtében állandóan mozogtak, ennek következtében ugye változott a gépkocsinak a tengelytávolsága folyamatosan, és ezt a tengelytávolságot korrigálni kellett, egyébként is ugye egy ilyen kígyózó mozgással közlekedett ez a gépkocsi. Na, az érdekessége még ennek a járműnek az, hogy ugye egy félautomata sebességváltót alkalmaztak ennél a gépkocsinál, tehát előre menetben 2 fokozat volt, itt 2 pedál látható, a nagyobb pedállal lehetett a sebességváltást megoldani, tehát abban az esetben, ha teljesen be volt taposva a pedál, akkor kapcsolta az első fokozatot, illetve ha ki volt engedve, akkor kapcsolta a második fokozatot, és ugye természetesen ennél a járműnél sem volt még semmilyen elektromos berendezés, kizárólag csak kézi kurblival lehetett a járműnek az egyébként kb. 5 lóerős motorját, majdnem 1800 köbcentis egyhengeres motorját beindítani és használni ezt a gépkocsit. Nézzük meg a hasonló korú, de már lényegesen szerkezetileg komolyabb kialakítású, szintén 1902-ben készült Nesselsdorfer gyártmányú gépkocsit, ami már sokkal inkább egy autóra hasonlít, mint az előzőekben bemutatott Oldsmobile. Talán az egyik legritkább, legérdekesebb járművünk, ami mellett itt állunk, egy 1902-ben készült Nesselsdorfer nevezetű gépkocsi. Ez a jármű igazából a jármű építésnek a hőskorából származik, szerencsés körülmények között őrződött és maradt meg, ugyanis a mai ismereteink szerint ezen kívül ugye ez a Nesselsdorfer gyár, a későbbi Tátra gyárnak volt az előd vállalata, ezen kívül az autón kívül még egyetlen egy darab ilyen típusú autó megmaradásáról, fennmaradásáról tudunk. Magyarországon közlekedett ez a jármű. Hóra Nándor bácsi, az egykori neves mechanikus volt az, aki ezt a járművet
birtokolta és őrizte meg, és az 1950-es években vásárolta meg a múzeum Hóra Nándortól ezt a gépkocsit. Nagyon kevés darab készült ebből a járműből is, mindössze 38 darab legyártásáról tudunk, és ebbe az volt az érdekes, hogy ugye az alváz, a kerékméretek egységesek voltak, viszont a karosszériák azok teljesen különbözőek. Nyilván nem voltak itt óriási nagy eltérések, azonban ugye a karosszéria építésénél még mindenképpen figyelembe vették a megrendelőknek az egyedi igényeit is, tehát ugye itt a sorozatgyártásra, illetve az egyedi gyártásra való áttérésnek a minta példáját láthatjuk. A járműnek a története rendkívüli módon megmaradt. Pontosan tudjuk, hogy Hunyadi József gróf volt az, aki 1902. szeptember 27-én rendelte ezt a gépkocsit, és egész pontosan feljegyezték, hogy 1110 koronába került ennek az autónak az előállítása. Megvannak szerencsére a gyárba azok a rendelési könyvek, amelyekben ugye feljegyezték ezeket az adatokat, és egykori rendelési könyvben nagyon egyszerűen fogalmazták meg azokat a műszaki jellemzőket, paramétereket, amellyel ugye a jármű készült. Ugye ennek a járműnek a leírásában szerepel az, hogy ugye lekerekített ülésekkel, ugye sötétkék karosszéria színnel, textil kárpitozással, ez számunkra is szinte hihetetlen volt, mert hogy ugye egy nyitott autóról volt szó, vagy van szó, még csak tető anyaga sincsen, tehát ugye bizony ennek az időjárás viszontagságait nagyon figyelembe kellett venni ennek a járműnek a használatakor, amikor ugye esetleg rossz idő volt, esett az eső, akkor bizony meg kellett állni a járművel, volt ehhez egy speciális ponyva, amivel letakarták, és hát csak utána lehetett elindulni a járművel, amikor ugye megállt az eső, csak és kizárólag kurblival lehetett indítani a járművet, nem volt ez egy egyszerű mutatvány, ugyanis egyrészt hatalmas nagy méretű volt ez a motor, illetve hát itt kellett gépészkedni ahhoz, hogy egyáltalán meg lehessen forgatni a motort. Tehát egy 3200 köbcentis, kb. 12 lóerős motor, boxer motor volt, ugye ma úgy mondanánk, hogy középmotoros, a két ülés között helyezkedett el, és egy 3+1 fokozatú sebességváltóval lehetett előre, illetve hátrameneti fokozatba kapcsolni a járművet. Ugye a kezelőszervek, mint ahogy minden része is ugye szabadon van, itt az utastérben bent van a sebességváltókar, üzemi fékberendezése a gépkocsinak még nem volt, az első kerekeken még fékszerkezet sem volt, ugye itt a karosszérián kívül lévő karral lehetett a járművet fékezni, amely egyrészt ugye a motornak a kihajtó tengelyén lévő tárcsát fékezte, illetve a hátsó kerekekre szerelt szalagféket. Illetve hát ugye a járműveknek egy elengedhetetlen része volt a kürt, a hangos kürt, amellyel a közlekedőket lehetett figyelmeztetni ugye a közelgő gépkocsira. Itt a műszerfalban egy nagyon érdekes szerkezetet láthatunk volt. Ez volt az olajozó berendezése. Ma azt mondanánk, hogy ez egy száraz karteres motorkonstrukció volt. Itt ezeken az üvegcsöveken keresztül láthatta a gépkocsi vezetője azt, hogy ugye a különféle kenési helyekre hogyan csepeg az olaj, és természetesen itt a berendezésnek a felső részén, a tetején lehetett szabályozni azt, hogy milyen mennyiségű olaj kerüljön a motorba. Múzeológiai szempontból itt egy gyönyörű, szépen restaurált, helyreállított járművet láthatunk. Mondhatjuk azt, hogy egy nagyon szép kialakítású ez a jármű, azonban ugye itt nagyon sok mindent meg kellett változtatni a járművön. Ezelőtt a gépkocsi előtt láthatunk egy szintén nagyon régi, egy 1908-as gyártású francia Unique autót, azonban ennek a járműnek még talán egy még különlegesebb tulajdonságai vannak, ugyanis bár a képeken is szerintem biztosan lehet látni, hogy ez most azért annyira szépnek nem mondható, azonban múzeológiai szempontból rendkívül értékes ez a jármű, ugyanis ezen a járműnek a legnagyobb részén még az eredeti fényezés látható, tehát itt ez a sárga festés, ugye a fehér csíkozással, bár látszik, hogy a fényezésnek a minősége az elég rossz, illetve hát ugye ilyen repedezett, azonban a gépkocsinak ez a sárga fényezés volt
eredeti színe. 3 testvérpár volt az, akik Párizs egyik külvárosába kezdték el ezeket az autókat gyártani. A kezdeti időkben, amikor 1897-1898-ban elkezdték a járművek gyártását, az egyik testvér kerékpárokkal foglalkozott, kézenfekvő volt, hogy a kerékpárokhoz használatos finom kis alkatrészekből, kerekekből kezdték el összeállítani a gépkocsikat. Később aztán ugye egy kicsit változtattak ezen a koncepción, és egyrészt ugye a közforgalomban közlekedő taxi gépkocsiknak a gyártására, illetve a teljesen egyedi igényeknek a gyártására koncentráltak. Az 1920-as évekig működött ez az Unique gyár, és ugye még az alvázat Franciaországban csinálták, itt lehet látni egy nagyon érdekes kis táblát, a karosszériáját valószínűleg a magyarországi tulajdonosnak a megrendelésére egy Karl Czerny nevezetű bécsi karosszéria gyárban készítették. Nagyon kevés adat maradt fönn erről a karosszériagyárról, még egyetlen egy olyan gépkocsit ismerünk, amelyet ebben a gyárban karosszáltak, és ez pedig az a nevezetes autó, ami a Bécsi Hadtörténeti Múzeumban ki van állítva, és Ferenc Ferdinándot ebben a Gravestift autóban lőtték le, tehát ugye ebben a Karl Czerny karosszéria gyárában készült annak az autónak is a karosszériája. Járműnek a helyreállításánál, restaurálásánál nyugodtan elmondhatjuk, hogy azokat a legklasszikusabb restaurálási elveket alkalmaztuk, amelyet ugye járműveknél ritkán szoktunk, és pedig azt, hogy amelyik része megvan eredetiben, akármilyen rossz állapotban, akármilyen nem éppen esztétikus állapotban, meghagyjuk az eredeti állapotát. Azoknál a részeknél, ahol viszont javítást, felújítást, restaurálást kell végezni, láthatóan úgy készítetjük el ezeket a restaurálásokat, hogy ugye lehessen látni, hogy ez nem az eredeti ennél a járműnél. Itt a sármédőknek az újrafényezése, a motorháztetőnek a kialakítása, illetve ugye a üléseknek a kárpitozása és a tetőkárpit volt az, amely újra készült, a járműnek a többi része az mondhatjuk, hogy eredeti állapotú. Talán mindenképpen érdemes lenne megemlíteni azt a kollégánkat, Zsák Árpádot, aki egyébként 2010 környékén, természetesen a múzeum raktárában lévő gépkocsinál felfedezte azt, át volt festve ez a jármű, felfedezte azt, hogy ez a jármű még az eredeti fényezését őrzi, és ugye hosszú-hosszú idő alatt négyzetcentiméterenként kaparta le kezdeti időkben ugye ezt a rárakódott újabb fényezést, és tűnt elő ez a gyönyörű, szép 1908-as állapotot tükröző fényezése ennek a gépkocsinak. Kevés sérülés van rajta, hiány is nagyon kevés van, de szegény 110 év azért az látszik. Ugye a múzeum az elég szerteágazó a feladatok, és középen kiállítások mi egymás, és akkor hát úgy mindig, amikor van egy kis időm, akkor haladok vele. És hát ahogy kinéz, az alvázon nincs egy szikra rozsda se. Ugye 110 év után azért az nem rossz. Ez végig szürke volt az egész, és akkor ezt is így szépen visszaszedtem. Ott ugye itt is látszik a narancs, ami az eredeti színe, meg a csíkozás, az fehér csíkozás. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok!